Vadászat az aranyskorpióra. Magyar hangok. Háda János, Götz Anna, Szabó Sipos Barnabás, Szokolai Otto, Várkonyi András, Csíkos Gábor, Kárpáti Tibor, Izsók Vilmos, Barabás Kis Zoltán, Bognár Zsolt. Magyar szöveg Pető Emmi, hangmérnök Takács György, rendezőasszisztens Kertész Andrea, gyártásvezető Nagy Zoltán, szinkronrendező Maukner József. A szinkron a Moképp Videó kiadó megbízásából az Atrium stúdióban készül. A forgatókönyvet írta Olga Pearl. Zenét szerezte Franco Michalizzi. Fényképezte Maurizio Dell'Orco. Rendezte Umberto Lenzi. Amazonas, 1990 március. Miami. A neve Magulasz.
Maitling is asszonnyal megbeszéltem, hogy jövök. Fáradjon be, kérem. Ön telefonált, uram? Igen. Elnézést, hogy is hívják? Carlos Agulas. Brazil vagyok. Itt dolgozom Miami-ban a konzulátuson. Foglaljon helyet. Apollo, menj ki! Nem tudom, jól értettem, amit mondott. Valóban Manausból jön? Igen, onnan. Tudja, a munkámból kifolyólag jártam arra néhány hete. Csak nem a bátyámmal történt valami. December óta van már az Amazonasnál, és alig kaptam hírt felőle. Úgy tudom, a múlt hónapban telefonált önnek, kisasszony. Igen, igen. Még március elején. Ennek már csak nem 8 hete. Azt mondta, néhány nap és itthon lesz. Ezzel szemben. Mi történt? Kérem. Felismeri ezeket, Miss Maitland? A bátyámé. Sajnálom, kisasszony. Rám árult az a szomorú feladat, hogy tolmácsoljam a brazil kormány mély részvétét. Mi történt Tommal? Március 20-án reggel, éppen az Urubu folyón haladt át, egy kenúval, 200 mérföldnyire Manaustól. Egy kenúval? Nem tudni pontosan miért. A kenú fölborult. Arrafelé rengeteg az alligátor, a piránya. Néhány indián látta, hogy küszködött egy darabig a vízben, aztán eltűnt. Mindent elborított a vér. A kenúját megtaláltuk, fennakadt a nádasban. Ezek a tárgyak ott voltak a hajójában. Igen? Halló? Halló? És mikor utazol? Ma este. Nem tudom fölfogni, Kim. Képtelen vagyok. Megértelek. Rettenetes dolog. Olyan hihetetlen. 30 éves volt, és ilyen szörnyű módon. Hogyan történhetett ez az egész? Úgy ismerte a környéket, mint a tenyerét. A harmadik útja volt. Nagyon megrázott mindenkit a hír az egyetemen. Az egyik legjobb etnológus volt Amerikában. A Kolumbusz előtti civilizáció érdekelte. Igen. Figyelj, Kim, beszélj a dékánnal. Ments ki valahogy, jó? Nem maradok tovább csak egy hétig. Emiatt ne izgulj. De mondd, miért utazol oda? Azt hiszed, találsz valamit? Nem tudom. Biztosan butaság, de ennyivel tartozom Tomnak.
Muszáj oda mennem, tudnom kell, hogy mi is volt. A történteken már nem segíthetsz. Miss Maitlin, fáradjon be. Parancsoljon, 3 hónapra szól a vízum. Köszönöm, gyorsan ment. Tehetek még esetleg valamit önért? Igen, beszélnék az egyik kollégájával. A neve Carlos Agulas. Carlos Agulas? 50 év körüli, átlagos magasságú, kopaszodó. Ó, sajnálom, kisasszony, de ilyen nevű úr nem dolgozik a konzulátuson. A személy leírás sem illik egyik kollégánkra sem. De ezt nem értem. Valami tévedés történt. Aurora, gyere, a konzul úr keres. Elnézést, jó utat kívánok. Halló? Most ért vissza Manausból. Na, mi újság? Minden rendben? Igen, rendben. Pénzt nem vitték el. Ékszert? Bankban tartom. Hívd a rendőrséget. Ki az? A postás. Jó napot, kisasszony, levele jött. Köszönöm. Viszlát. Gyorsan. Kedves Méri, fantasztikus dolgot fedeztem föl, de most nem írhatok bővebben, mert nincs időm. Ha azonban történne velem valami, őrizd meg ezt a képet. Egy vagyontér. Szeretettel ölel Tom. 1990. március 24. De hiszen az a pasas azt mondta, hogy 20-án halt meg. Nézd! Manaus, 990. március 26. Tudod, hogy ez mit jelent? Azt, hogy még élt 24-én. 24-én írta, és 2 nap múlva adta postára. Igen, persze. De ne táplálj hiú reményeket, Méri. Jól van. Figyelj rám. Egy csomó dolog nem stimmel. Sőt, semmi sem. Lehet, hogy életben van. Ez megmagyarázna mindent. Agulas történetét. Apolló halálát, a házkutatást. Lehet, hogy nem is tolvajok voltak. Nem, Kim. Biztosan ezt keresték.
Ott van, ő az. Nem, mindjárt ott vagyunk. Egy utolsó kérdés, uram. A McDonaldok nagy vagyont szereztek a whiskyből. Hogy létezik, hogy ön nem iszik alkoholt? Én vagyok a fekete bárány. Köztudott, hogy ön nagy művészetpártoló és egyben híres műgyűjtő. A közelmúltban 300 000 dollárt ajánlott fel az itteni Maja művészet szponzorálására. Nem szokatlan egy skót embertől, hogy ennyi pénzt elajándékozzon? Mint mondtam, fekete bárány vagyok. Lehet, hogy kiközösítenek ezért. Azért jött Manausba, hogy régiséget vásároljon? Nem, nem turistaként érkeztem, Bahiába készülök. Egy hétig maradok, aztán hazautazom. És megtanult lambadázni? Persze, de csak szoknyában táncolok. Azt hiszem, mára elég volt az interjúból, de ha akarják, még folytathatjuk, mielőtt elutazom. Köszönöm, érezze jól magát nálunk. Micsoda lókötő, igaz? Aha, annyi dohánnyal lehet is. Persze. Mi az, zűr van? Az a piszok Agulász jól keresztbe tett nekünk. Maitlin húga épp most érkezett meg. Parancsoljon! Remélem, meg lesz elégedve. Talán nem tetszik a szoba? A szoba igen, de ami bent van, nem. Bocsásson meg. Na hát, tűnjenek el, kifelé! Nyugi, még szívrohamot kap. Mindjárt távozunk. Egy perc türelmet, rögtön összekapjuk magunkat. A holmia marad, amíg nem rendezi a számlát. Ezt azért elviszem. Mesztelenül nem járhatok. A babának elmenne. Mr. Foster, ha 2 percen belül nem hagyja el a szállodát, akkor hívom a rendőrséget! Tönkretenne egy ilyen szép napot? Igen. Jaj, bocsásson meg, Miss Maitlin, biztosíthatom, 2 perc múlva elfoglalhatja a szobáját. Inkább adjon egy másikat. Sajnos minden szobán foglalt különben, és ez a legszebb szoba. Jó pihenést! Ne feledje, ha kell a holmia, rendezze a számláját! Ne olyan hevesen, még lenyeli a protkóját. Azonnal kérek egy takarítónőt. Rendben. Köszönöm.
az? Tűnjön innen, haja! Bocs, itt hagytam ezt. Ó, hát persze, tessék csak, egész nyugodtan. Kösz, elmentem. Viszlát. Tudja, hogy jó pipi? Dögölj meg! Amiga! Ennek a csajnak megalszik a tej a szájában. Nem, a látszott csal. Ez a lány egy rafinált kis dög. Szobát bérelt az Amazonas Hotelban. Ott láttam McDonaldot is. Az a hülyes kódbuzi! Gyanakodtam, hogy meg akarja kaparintani a skorpiót. Most már tudom. Meg kell előznünk a pasast. Hogyan? A lány. Ne tévesszétek szem elől. Ő biztos tudja, hol van a skorpió. Különben mit keresne itt? Igarapéval. Mi a fenét jelenthet ez a szó? Halló? Miss Maitlinnal beszélek. Az vagyok. Maga kicsoda? Nem ismeri meg a hangomat? Hát persze. Águlász. A rohadék, aki megölte a kutyámat. Mit akar? Kérem, kisasszony, csak segíteni szeretnék. Higgy el, jót akarok. A bátyja nem halt meg. És hol van? Most nem mondhatom meg. Veszélyes lenne. Találkozzunk. Rendben. Hol? Tudja, merre van az Amazonas színház? Van mögötte egy kis presszó. Ott várom egy óra múlva. De a feltételeket most már én szabom meg. Persze, rendben. Hozzon magával 1000 dollárt. Jól van. Elhozta a pénzt? Megkapja a pénzét, ha majd mindent elmesélt. A bátyja nincs itt Manausban. Börtönbe zárták. Egy kis faluban tartják fogva Vinyaroában. A vád kábítószerkereskedés. Ostobaság! Ezt a marhaságot! Tom híres etnológus, a Miami Egyetemen dolgozik. Hallott már valaha Olivares ezredesről? Az kicsoda? Egy korrupt tiszta a seregből. Ő ott a környék drogfelszámoló egységének a parancsnoka. Ő tartóztatta le a bátyámat? A drognak ehhez semmi köze, Miss Maitlin. A bátyja olyan információ birtokában van, amit Olivares meg akar szerezni. Milyen információ? Hogy hova rejtette az aranyskorpiót. Rajta. Miért hazudta, hogy a testvérem meghalt? Mert féltek, hogy maga vizsgálatot indított volna, ha nyom nélkül eltűnik a bátyja. Mi az az aranyskorpió? Az aranyskorpió
Senki ne mozduljon! A hátsó ajtóhoz! Gyorsan! Nézd meg a másik oldalon! Engedd el, te rohadék! Maga az! Tűnjünk innen! Rendben. Agulhas elnémult, mégpedig örökre. Könnyű munka volt. Alaposan elszúrták. Hiba volt a lány előtt megölni. Előbb kellett volna, mielőtt odaér. Sajnos késtünk kicsit. A lánnyal is végezni kell, érti? Ránk hozza a zsarukat. Blackiék már keresik. Nem menekülhet. Bárhova is mennek azzal a fickóval, elkapják őket. Nos, mivel hálálhatom meg magának? Kifizeti a hotelszámlám. Akkor megkapom az utcom. Mennyivel tartozik? $900. Kifizetem. Egy feltétellel. És mi az? Velem jön Vinyaruába. Vinyarua? Több száz mérföldnyire van innen az Urubu folyónál. Mi a fenét keres maga ott? Ott tartják fogva a bátyámat kábítószercsempészésért. Bűnös? Ártatlan. És azt képzeli, hogy kihozza? Igen. Mivel? Íjjal vagy csúzlival? Választhat. Van $5000. Már csak 4100. Igen. Meg a maga cókmukja. Nos? Azt hiszi, megbolondultam. Isten vele. Mr. Foster!
Kérem, ne menjen el! Jöjjön vissza! Ha velem tart, kap tőlem $10,000. Istenem, jól hallottam? Szólítson Jimnek! Hiszen megvan. Oh, Jézusom! A szobor egy ősi istent ábrázol, Xítót, homlokát aranyskorpió díszíti. 1896-ban egy templom romjainál talált rá egy portugál kutató, João Santos de Souza. Souzát az őserdőben lakó fejvadászok elfogták és megölték. Xito isten szobra nyomtalanul eltűnt. Azóta senki sem hallott felőle. A hatalmat szimbolizáló skorpió hasát a világ legszebb és legnagyobb smaragdja díszíti. Olyan, mint egy szép mese. Pedig nem mese, kisasszony. Az aranyskorpió valóban létezik. Még akkor is, ha csak legendákban él tovább, mint Eldorado vagy az Atlantis. Az indián művészetet kutatják? Nem, uram, turisták vagyunk. Aha. Maradjanak nyugodtan. Ha bármire szükségük lenne, az irodámban leszek. Köszönjük. Szívesen. Mondja csak, miért jött ide a bátyja? Mert etnológus. A Miami Egyetemnek végzett kutatásokat egy ősi indián törzsről. Az az érzésem, hogy valami köze lehet ehhez a Xítóhoz. Lehet, hogy rábukkant a skorpióra? Elképzelhető. Olivares, akire tartóztatta, meg van győződve felől. Egyre kacifántosabb ez az ügy. Ha a skorpió van a dologban, akkor nyakunkra a kés. Esik szét ez a bárka, estére Oriximinában leszünk. Onnan gyalog megyünk, kerüljük a felhajtást. Mennyi időbe telik, amíg Vinyaroába érünk? Egy napba, ha megérjük. Egy igazi balfácáj, Jenki. Remek. Az alligátorok imádják a fehér húst. Thank you.
Agulasztól többé nem kell tartanunk. De a lány okozhat problémát. Még bizonyára Manausban van. Ha előbújik, azonnal elkapjuk. Meg kell találnunk. Ha a markunkban lesz, Maitlin biztosan köpni fog. Még mindig hallgat? Azt hajtogatja, hogy a térkép, amit csinált, a csónakjában volt, amikor felborult. Disznó, hazugság minden szava! Persze. Szeretnék beszélni vele. Egy kicsit rossz bőrben van a fiú. Üdvözlöm, Maitlin professzor. El se tudom mondani, milyen nagyra értékelem a tudományos munkásságát. Igen? Akkor vitessen ki innen. Jól tudja, hogy nem vagyok drogkereskedő, jogtalanul tartanak fogva. Drága barátom, rögtön kiszabadul, amint megmondja, hova rejtette az aranyskorpiót. Hogyan tudnám térkép nélkül? A folyó fenekén van. Bizonyára ön is tudja, hogy mennyi folyó van az Amazonas mentén, és mind egyformák. Remélem, hogy hamarosan eszébe jut. A húga Manausban van. Gondolom, nem szeretné, ha valami baja esne. Nem fog átverni. Hazudik? Tessék, nézze meg. Az Amazonas szállodában szállt meg. Itt a számla másolata. Rohadékok! Ehhez neki semmi köze. Ha hozzáértek, megöllek! Majmokat meg papagájt láttam. Ez lakatlan vidék. Épp ezért kellemes lehet erre élni. Errefelé repülő. Valószínű a barátai. Mondja maga, miért volt Manausban? Átutazóban. De elfogyott a pénzem. Nem tudtam visszatérni az államokba. Mi a csodának jött erre a rettenetes helyre? A barátnőm miatt jöttem. Nagy bajba került. Mi történt vele? Drog, kokain túladagolás. A megérkezésem előtt egy nappal meghalt. Sajnálom. Igen, én is. Gyerünk, rakjunk tüzet. Egy kicsit megpihenünk. Szép álmokat! Aludtam, mint a bunda. Maga... Szosszó, jól esne most egy kávé meg egy cigi. Nem azt ugyanak! Hallják? Szívja.
semmi trükk. Különben szétlocsan az a hülye sápat fejük. Felállni! Halljam, mit keresnek itt? Maguk kémkednek utánunk? Nem. Nem, amerikaiak vagyunk. Vakáción. Vakáción? Vakáción, itt! Hülyének néznek engem? Kérem, engedjen el! Hiszen nem csináltunk semmi rosszat. Ha pénzre van szüksége, akkor... Vetközzön! Nem hallotta? Vetközzön! Vetközzön! Hello. Szép munka volt. Kinek köszönjük meg? Ahmed El Mansour. Libanonból. Amerikaiak vagyunk, turisták. Valóban. Jobb, ha kiterítjük a kártyáinkat, Miss Maitlin. Sok mindent tudok magáról. Honnan ismeri a hölgyet? Egyszerű a válaszom. Én is az aranyskorpiót keresem. Nyomoz minden idegen után? Pontosan. Kössünk egyességet. Miről beszél? Kiszabadítjuk a bátyját, aztán megkeresünk a skorpiót. És felezünk. 50-50. Ez nagyon komoly döntés. Alaposan meg kell fontolnunk. Oké. Amíg gondolkodnak, mutatok maguknak valamit. Nézzék! Ehhez mit szól? Így mindjárt másképp fest a dolog. 50-50? Oké. És hogy jött ide? Repülővel. Akkor ez nem a maga cucca. 5 perccel ezelőtt még azoké volt, akik elkapták magukat. De azelőtt jöjjenek! Olivares emberei. Az egyik helyőrségbe vitték a fegyvereket. A maguk támadói intézték el őket. Na nézzük csak. Kérem, könyörüljön, uram! Még mindig nem válaszoltál egy fontos kérdésre. Hol tartják az amerikai foglyot? Nem tudom, szenyor. Dehogy nem! Jól van. Rendben. A parancsnok épületében, a földszinten... Balról a harmadik cella. Nagyszerű. Szeretem, ha együttműködnek. Vetkőztesse le az embereit is. Mozgás, gyorsan! Ne feledjék! Ez mészárlás lesz. Minél többet ölünk meg közülük, annál biztosabban szabadulunk. Ki vigyázz Tomra? Majd én. Valahol itt lehet. Itt süllyesztettem el a csónakját. Északról haladt erre. Értem. Urubu északi részén barátságtalan, primitív benszülöttek élnek. Na és? A legtökéletesebb hely a skorpió elrejtésére. Tessék! Ezredes úr, a fickó egy fiatal szőke nőt látott a folyónál. Mi a neved? Sátó. A balugi törzs halásza lenni. Katonák jó barátja. Mikor láttad a nőt? Tegnap. A folyónál volt, magas férfival. Lent folyónál.
Messzire innen? 50 mérföldnyire. Vissza kell mennem Manausba. Küldje ki a helikoptereket, és nézzenek alaposan körül. Ha ez a dzsungelfi igazat mond... Igen, igazat mond! Rendben. Fél óra múlva indulunk. Akar jutalom? Brandy? Cigaretta? Brandy? Brandy? Sátó jó ember? Katonák barát? Jutalomként! Verjetek rá 20-at, hogy tudja, hol van a helye. Jutalom! Sátó jó! Katonák jó barát! Kedves barátom, kicsit szigorú volt a szegény ördökhöz. Sötétedésig el kell rejtőznünk, aztán majd meglátjuk. Helyes. Vigyázz, jön valaki. Kik ezek? Olivárez ezredes, az a rohadék, meg a mocskos katonái. És a civil ruhás? Sir Guy McDonald, az ellenfelünk. Ide érzem a viszki illatát. Azt hiszem, láttam őt Manausban, a szállodában, amikor megérkeztem. Jó, nem az biztos. Ott szemben, az a parancsnok épület. Hogy tudunk bejutni oda? Először csinálunk egy kis csetepatét. Az alatt megpróbálok bejutni, ti pedig fedeztek engem, világos? Persze. Körülbelül másfél perced van rá, hogy kihozd. Megcsinálom, ne izgulj. Vigyázz! Innen, gyertek! Riasztot bekapcsolni! Igenis! Utánam! Hey! Hey, engedjetek ki! Engedjetek ki, rohadtak! Thank you.
fedezékbe! Vannak. Segítség! Erre gyorsan! Engedjetek ki! Segítek a barátjának! Vagy gyorsan! Méri barátja vagyok. Ő hol van? Odakin.
Jöjjön! Gyorsan! Menjen már! Csak maga után. Halló, Minyaroa! Itt Olivares ezredes. Mi történt, Vétel? Válaszoljanak, Olivares ezredes beszél. Mi történt a táborban, Vétel? Gyerünk, válaszoljanak már! Mi történt, Vétel? Minyaroa Olivares ezredesnek. Minden rendben van. Vége. Lövéseket és robbanásokat hallani, Vétel? Semmi baj, ezredes. Csak a Rambo filmet nézzük. Vége! Jöjjön gyorsan! Gyorsan! Befelé, beszállni! Gyorsan! Nyomás! Gyorsan! Beszállni! Gyerünk! Gyorsan le kell jutnunk a folyóhoz. Arra veszélyes. És ha az erdőn átmennénk? A fejünk egy totemoszlopon végezné. Nagyon kegyetlenben szülöttek élnek erre. A francba! Kifogyott a benzin! A francba. Hát így állunk. Na, jól befülöttünk. Ráadásul perceken belül a nyakunkon lesznek. Mindjárt sötét lesz, akkor nem követhetnek minket. De mi sem mehetünk tovább a francba. Mi van veletek, fiúk? Nem mehetünk tovább. Ők sem követhetnek. Legalább pihenünk egy kicsit. Igaza van. Gyertek, elrejtjük a dzsippet. Gyere, Méri. Rumot? Köszönöm. Ez jól esett. Jól vagy, Tom. Persze. Hála neked. Akkor ideje az üzletről beszélni. Hol van az aranyskorpió? Már csak nem elfelejtettem. Mindent tudtok, igaz? Nem egészen. Hol van? Emlékszel a fényképre, amit elküldtem? Nálad van? Ez a barlang az. Látjátok a sziklán a vörös háromszöget? Erről a jelről találom meg. Messze van innen? Úgy, 10 mérföldre. És hogy jutottál hozzá a skorpióhoz? Kutatásokat végeztem egy ismeretlen indián törzsnél. Az egyik barlangban, ahol éltek, kőomlás történt. Segítettem eltakarítani a követ. És hirtelen erőtűnt a szobor Xito, a folyóistene. Körülbelül 3 láb magas. Fából faragták. És a homlokán ott tündökölt az aranyskorpió. Életemben nem láttam ilyen gyönyörűt. És az indiánok? Nekem ajándékozták a kincset. Nagyon hálás volt a főnök, mert megmentettem a fia életét. Hogyan? Néhány kinin tablettával. Súlyos maláriája volt. 2 nappal később megérkeztek a katonák. Elkezdődött a lövöldözés. Elrejtettem a skorpiót. Vártam, míg sötét lesz, és a csónakomhoz osontam. Ki árulhatott el Olivareznek? Valószínű az egyik benszülött. Gondolta, cserébe kaphat néhány üveggyöngyöt. És elkezdődött a hajsza az aranyskorpióért. Hajnalig meg sem álltam. Körülbelül 20 mérföldet tehettem meg, mikor rám találtak a helikopterek. Akkor fogtak el? Nem.
Néhányszor rám lőttek. Forró helyzet volt. Elveszett a táskám, de elmenekültem. Mikor írtad a levelet? 2 nappal később. A Trans-Amazonas raktárnál, ahol elrejtőztem. Megkértem valakit, hogy adja föl Manausban. Nem tehettem semmi mást. Olivares katonái bekerítettek. 1 órával később letartóztattak. Drogkereskedéssel vádoltak. Azután Vinyaruába szállítottak egy helikopteren. És Olivares elkezdett kínozni. Ki akarta szedni belőled, hol a skorpió? És még mindig nincs vége. Holnap reggel ismét a nyomunkban lesznek. Francba. Már is a nyomunkban vannak. Kérd föl gyorsan a többieket, hallod? Hey. Mi történt? Mindjárt itt vannak. Gyere, gyorsan, gyorsan! Gyere, Méri! Gyerünk, erre! Amint megpillantják őket. Vége! Belül 200 yardnyira vannak előttünk. Igen. Remek. Utánuk. Vissza kell mennünk! Megbolondultál? Nézzétek! Thank you.
Olivares ezredes! Most pillantottam meg őket. Hárman vannak. Utasítást kérek. Végez! Barros kapitánynak! Jelentését vettem, kövessék a három embert minden áron. Ne veszítsék szem elől. Vége! Ezzel jól elbántak. Leráztuk őket. Leszakad a lábam. Te panaszkodsz. Én már nem is érzem. Tovább kell mennünk. Ez az a hely. Nem lakik már itt senki? Akik túlélték azt a napot, biztosan mélyen behúzódtak az őserdőbe. Nézzétek. Ó, Istenem. A francba. Egy koráki jó. A fenébe, hogy pont oda fészkelte be magát. Nagyon veszélyes. Az indiának úgy hívják, hogy gyors halál. Akkor most mit csinálunk? Nem maradjuk meg magunkat vele, az egyszer biztos. Hát, te vagy a zseni. Van valami ötleted? Egyet tehetünk. Bár kicsi kockázatos. És mi az? Van néhány gumifa a közelben. Megpróbálhatjuk. Kész vagy? Rendben. Thank you.
rosszul vagyok. Csak nem halt meg. Ó, nem, csak az izgalom. Ez bevált. Ezt egy könyvben olvastam. A friss gumitej elűzi a korha kígyót. De még sosem próbáltam ki. Te piszok! Én voltam a kísérleti nyúl. Uh-huh. De megérte, vagy nem? $10 millió. Nézd csak meg. Ez káprázatos. Képzeljétek, milyen istenien néznék ki egy bálban, ezzel a nyakamban. Ki mondta, hogy egyáltalán lesz alkalma viselni? Nem mozduljatok! És most véget ér a partnerségünk. Te meg mi a fenét csinálsz? Kevertem egy kis festéket, hogy jobban mutasson a vámnál. Nagyon vicces. Kezeket fel! És imádkozzatok! Ahmed, megegyeztünk. 50-50. Miért rúgnád fel az egyességet? Azért, mert nem vagyunk egyformák. Az egyiknek van fegyvere, a másiknak nincs. Na persze. De azért mégis megegyezhetnénk. Na ne viccelj. Tiéd a skorpió, és miénk a ládika. Milyen ládika? Amiben a skorpió volt abban az üregben. Át akartok verni. Aranyból van, rubinnal díszítve. Győződj meg róla. De Jim, a skorpió többet ér, mint a doboz. Na igen, pár millióval, de nem mi választ. Kussolj! Menjetek oda! Gyorsan! Mozgás! És semmi trükk! Konfúciusz szerint a hosszú kar rövid élet. De azt is mondja, a kapzsiság nem vezet soha jóra. Óriási volt. Hogy jutott eszedbe az ékszerládika? Alice csodaországban. Így szabadult meg a sárkánytól. Csak hogy végre kijutottunk. Nem fognak. Van egy másik kiárat is. A másik völgybe visz. Kövessetek! De nincs több barlang. Hála az égnek. Megmenekültünk. Kicsit korai az öröm, azt hiszem.
Bocsánat. Nagyon örülök, hogy megismerhetem, kisasszony. Maga valóban gyönyörű fiatal hölgy. Miskoltok értékeljük a szépséget, csak nem annyira, mint a pénzt. A skorpiót kérem. Nekünk mi marad, romantikus kó? Azt hittem, hogy rohadtat akart mondani. Sose mondom ki, amit gondolok. Mit ajánl fel cserébe? A rongy életüket. Jól tudom, hogy nem sokat ér, de vagy elfogadják, vagy nem. És mi van Olivár ezzel? Ő már nincs a játszmában. Valószínű hadbíróság elé kerül azért, amit maguk tettek Vinyaroában. Nos, megkapta, amit akart. Elmehetünk? Persze. Csak még kapnak tőlem egy kis ajándékot. 3 repülőjegyet az államokba. A maguké. Gyerünk! És most? Lesétálunk a folyó mentén. Valahogy eljutunk Manausba. Tele van aligátorral. Hát aztán nem úszni fogunk benne. Hé, srácok, gyertek ide! Ha betömjük a lyukakat, ezen néhány nap alatt odaérünk. Kevezőt. Óriási. Ne mozduljanak! A francba. Rossz pénz nem vészel. Alice most mi csinálna? Pofa be! Ide hozzám! Térdre! Most megfizettek azért, amit tettetek. De előbb ide a skorpió! Te rohadék! Most jövök én. Csak elszámolni valóban a disznóval. Ezt a svábbogarakért. Ezt a patkányakért. Ezt a paloskákért. Annak végük! Hallották? A húgoddal kezdem, te rohadék! Katona nem jó? Sátó jó? Sátó jó?
Sátó, jó! Be kell vallanom, ezt csodálom legjobban a dél-amerikai indiánokban. A tökéletes időzítést. Nagyon vicces. Ha-ha-ha. De tűnjünk innen, mielőtt összetojom magam. Összetojom magam! Összetojom! Van elvámolni valójuk? Nem, semmi. És önnek? Csak ez. Emlék Brazíliából. Uh-huh. Egy tripla viszkit, egy kólát és... Rumot. Milyen kár. Az a sok szenvedés, a nagy semmiért. Mit gondoltok, mennyit érhet az a skorpió? $200. De ez megér vagy 20 milliót. Amit McDonald-nak adtam, csak egy hitvány, olcsó másolat volt, amit Bahiában a piacon vettem $200. Hát nem a barátnőd miatt mentél Brazíliába? Nem volt semmilyen barátnőm. Az aranyskorpió vonzott engem is oda. Meg akartam szerezni. Hol hallottál róla? Kansas Cityben, a börtönben. Börtönben? 2 évet ültem lopásért. A foglalkozásom ékszertolvaj. És született zseni. Egy multimilliómos ékszertolvaj zseni.